Sziasztok! Akkor most nézzük a gyökvonást a Victoria számológépemmel. Kezdjük az elsővel, ugye négyzetgyök alatt 144. Keressük meg a számológépünkön, hogy hol van a négyzetgyökjel. Itt található, tehát akkor csak annyit kell csinálni, hogy megnyomom ezt a gombot. Ott van, hogy négyzetgyök, 144, nyomok egy egyenlőségjelet, és már meg is kaptam az eredményt, hogy 12. Nézzük a következőt, ez a köbgyök 27, tehát a gyökkitevő 3-as, keressük meg a számológépen, itt van, és zölddel van jelölve. Ha zölddel van jelölve, az azt jelenti, hogy előtte meg kell nyomni a shiftet. Tehát akkor nyomjuk meg akkor először is a shiftet, és utána ezt a gombot, aminél ott van, és ott van, hogy harmadik gyök, és beírjuk akkor, hogy 27, és megkaptuk az eredményt, hogy ez bizony 3. És akkor nézzük a következőt, a 4-es a gyökkitevő, keressük meg, hogy hova lehet ezt beírni. Itt látok egy ilyet, hogy bármilyen gyökkitevőt beírhatok. Na most itt ebben az esetben ez megint zöld, tehát majd kell nyomni mindenképpen Shift gombot, de először meg kell adni a gyökkitevőt, tehát ami a 4-es, megnyomom a 4-est, ott a 4-es, és most nyomom meg a Shiftet, és ezt a gombot, és akkor ez azt jelenti, hogy 4-es gyökkitevő, 1296, ugye a feladat szerint, nyomok egy egyenlőségjelet, és a megoldás 6-os, tehát a Victoria számológépemmel így kell használni a gyökvonás műveleteket. Remélem segítettem.